felkeltem a postára. Itt ebben az erdőben, ez körülbelül 20 perc gyalog. Most lehet egy icipicit több lesz, mert akkor eső volt napokban, hogy teljesen átázott a talaj, picit nehezen haladok, meg ezért nem akarok ilyen nagyon nagy sárcsizmákkal megérkezni le a faluba. Hát ez egy gyönyörű erdő, tényleg egy élmény minden alkalommal. Nem azt mondom, hogy rendszeresen gyalog járok a postára, de most éppen a második autónk szervizben van, viszont vannak olyan fontos levelek, amit meg el kellene hoznunk, úgyhogy összekötöm a kellemest a hasznossal, hiszen szuper klassz idő van. Pont kellemes az idő. A lefelé jó, mert lejtőn megyek lefelé. Ez az út egyébként egészen a Pécsi tóig, tehát az Orfűi tórendszer legnagyobb taváig visz. Mondom lefelé jó, mert végig lejt. Hát fölfelé az egy érdekesebb túra mindig, ez picit több is időben, 10 perccel azért minimum, hosszabb ideig tart, de edzéstek is remek. Egyébként nem csak ezen az egy útvonalon, itt most jó nagy csár van, egyébként nem csak ezen az egy útvonalon lehet lejutni, megfogott egy tüskebokor, hanem nem is tudom, számtalan gyönyörű erdei út vezet, szurdokvölgyeken keresztül, tényleg nem is tudom, sokból lehet választani, egyik szerint a másik. De ez az időben a legtakarékosabb, úgyhogy általában a viszonylag célirányosan megyünk, akkor ezt az útvonalat szoktuk választani. Annak, aki nem hallgatott még tőlem ilyen kis bemutatkozó videót, csak pár szóban annyit, hogy mi itt lakunk bent az erdőben, fent egy hegytetőn, gyakorlatilag 14 kilométerre Pécstől, nem egy távolság, tehát minden bevásárlást, dolgainkat, mindent ott intézzük, illetve Komlón, mert hivatalosan oda tartozunk, tehát hogyha bármit el kell intézni, akkor oda kell menni, az 30 kilométerre van tőlünk, és ami vicces, hogy Mánfa, ahova közigazgatásilag tartozunk, az bár gyalog kb. 3 kilométer, maximum 4, viszont autóval egy olyan útvonalon lehet megközelíteni, ami 14 kilométerre van tőlünk, úgyhogy igazából az sem egy egyszerű történet, viszont ez a környezet, ahol lakunk, ez mindenért kárpótol bennünket. Ennek a résznek az az érdekessége, ezt azért szeretem nagyon, mert itt vannak azok a hatalmas nagy böhöncök, azok a megmaradt fák, amiket az írtás során itt hagytak, és hihetetlen hangulatot árasztanak ezek a hatalmas matuzselemek. Mindig elvarázsol, hogyha erre járok. Meg fogom majd mutatni őket. Csak még tanulom a gimbalnak a megfelelő használatát, úgyhogy ezért is elnézést kérek, mert egyelőre még nem sikerült jól belőnöm. Na például nem tudom mennyire adja át a méreteit a felvétel a kamera, de ez egy hatalmas nagy böhönc, illetve ez az egyik kedvencem. Borzasztó nagy, mindjárt oda megyek, oda teszem a kezem, illetve nem borzasztó, hanem csodálatosan nagy. Igyekszem kerülni ezt a borzasztó kifejezést, tehát így körülbelül itt a kezem, és akkor itt van ez a gyönyörűség. Valami hihetetlen, gyönyörű, csodálatos, hatalmas fa.
és nagyon sok ilyet itt meghagytak. Ezek tényleg olyan érzetet keltenek, mint hogyha egy elvarázsolt tündérerdőbe járnánk, és bármikor felbukkanhatnának a tündérkék koboldok, pici trollok, és így tovább. Imádnivaló. Azt mondom, hogy szedem a lábam, mert tényleg soha nem fogok leérni, de egyszerűen egyik pillanatra a másikra olyan lenyűgöző, gyönyörű látnivalóba ütközöm, hogy nem tudom megállni, hogy ne vegyem fel, bár tudom, hogy sajnos nem adja vissza megfelelően a méreteket ez a felvétel, de valami elképesztő, fantasztikus, lélegzetelállító, gyönyörű. Na, nem figyelek, akkor hatalmas eső. Most nézzük ezt a gyönyörűséget, és mondjátok meg, hogy tényleg nem olyan, mint egy tündérvár. Tehát itt tuti, hogy tündérek laknak, meg koboldok, meg manók. Van, amikor már sötétedés kezdetekor, itt szülköretkor járok erre gyalog. Hát ugye főleg télen azért gyorsan ránk sötétedik. És tehát nem mondom, hogy nincs bennem egy ilyen kis izgalom, amikor ezen az erdő részen áthaladok, de tudjátok, hogy mi az, ami még a félelem mellett egy picit ott van a szeretet. Tehát, hogy olyan szeretnivalók ezek a fák, nem tudom, olyan, ezt próbálom őt is, nem tudom, átjön-e. Egyszerűen lenyűgöző. Nincs sok szó. Na és ilyenekkel tele van ez a rész, ezekkel a csodákkal. Fantasztikusak. És köszönöm, milyen gyorsan még sosem értem ki az erdőből. Máskor is elhozlak benneteket magammal. Sokkal hosszabbnak szokott tűnni nekem ez az út. Annyira el voltam foglalva a felvételkészítésre, hogy észre sem vettem. Itt kiérünk az erdőből. Ez már egy aszfaltos út, egy kis keskeny út. Ez Bánosra visz. Bános-Orfűre tartozik közigazgatásilag, de gyakorlatilag hivatalosan ez már Orfű település. Úgyhogy itt bandukolunk be a faluba, azt hiszem falu. És innen majd jönnek a csodák. De tényleg szó szerint itt olyan a táj, mintha nem is itt lennénk. Bár tudom, hogy Magyarországon nagyon sok gyönyörű hely van. Szeretném ezeket egyébként majd körbeutazni. De ez akkor is meglepetésszerűen ért engem 3 évvel ezelőtt, amikor először ide jöttem. És ott már látszódnak az első autók. Itt elkezdődnek a házak, tehát tényleg nem egy nagy távolság. Ha az ember kér az erdőből, akkor gyakorlatilag 2 percen belül bent van a település északi részén, és azért innen mondjuk még egy masszív fél óra kell, hogy a tóig leérjünk, vagyis a központig, ahol például a posta is van. Tehát itt már lent is vagyunk. Hát, ezek ott körülbelül az alattunk lévő hegyek, tehát arra is lehet menni, vagy abból az irányból is meg lehet közelíteni a települést. Rengeteg
útvonal áll rendelkezésre, hál' Istennek. Gyönyörű épületeket rekonstruáltak egyébként. Hát van, ami rossz állapotban van, de ez például fantasztikus. Nem nagyon akarom a privát szféráját. Ez itt Bános, ez valamikor itt volt ennek a kis pici településnek a központja, amíg önálló volt, meg hát most is, csak itt nyilván egészen más funkciót kapott. Ott megbújik a távolban, ez egy szuper görög étterem. Nem tudom, hogy most nyáron üzemele, elég kiszámíthatatlan. És lassan, de biztosan araszolunk lefelé, még tovább le a völgybe. Itt van egy szép kis templom. Innen az az érdekes, hogy látszik a Orfűt Aba-ligettel összekötő út a távolban, és gyakorlatilag annyira lent van a tó, hogy erről a pontról ugye semmi nem látszik, ha nem tudnánk, hogy ott van, akkor semmi el nem utalna rá. A kis vizsla mindig megugatja az ember. Itt egy kis járókelő. Szia! Gyiszkál! Itt azért menet közben is van egy kis emelkedő. Dombra fel, dombra le, dombról le. Ott fönn Bános, abban az irányból jöttem, és ez a hegy is ott van mellettünk. Utcában hegytető, nem tudom, látszik-e a kis házsziget, az már a kilátó. Tehát ez a Telekom kilátó. Tehát tényleg ott lent a hasadékban van a tó. Amit így körülölelnek a hegyek, tók. Van egy olyan útvonalunk, ami ott átvezet azon a füves részen. Na hát az a legpazar a panoráma. Mert onnan tényleg a tó is látszik, meg úgy körülbelül minden. Lassan tényleg a célegyenesbe fordulunk. Leértem. Átkelek ezen a kis hídon. És utána tényleg pillanatokon belül elérjük a központot. A postafiók egyébként ott van az önkormányzat. Az önkormányzat mellett. Gyakorlatilag itt minden egy helyen van. Nem nagyon szeretnék senkit fölvenni, mert nem tudom, kit hogy érint. Én sem örülnék neki valószínű. No.
Szóval, itt van egy olyan szuper kis fűszerkert. Ezt itt mindig megcsodálom itt az önkormányzat előtt. Van minden kapszultáblázva. És minden mi. Szemszájnak ingere is, ami a konyhába. Vagy a szépészetben hasznos. Az itt van is ott az önkormányzat. Van egy kis piac. Szuper kézműves termékeket áruló bolt.